Dicsőség a hősöknek! Szeretettel köszönünk mindenkit! Önök a budai kitörés emléktúra kedvcsináló videóját látják. 2017. február 4-én, szombaton egy vadonatúj kitörés túrára hívjuk Önöket. Két túrát egyesítettünk, és a két túra azt lehet mondani, hogy szellemiségében nagyon hasonlított egymásra, csak az egyik az 50 kilométeres volt, a másik pedig a már ismert szokásos 12,5 km-es teljesíthető túra. Így, hogy egyesítettük, így egy olyan túra jött létre, amely egyrésztről a kisebb része teljesíthető, ugyanúgy 12,5 km-es, és másrészt, aki szereti a kihívásokat és fizikálisan felkészült, az mehet tovább egészen 50 km-ig, Mányig. Ahol bizonyítottan Kokovai Gyula, egyetemi rohamzászlóaljas hadapród bajtársaival elérte a saját vonalakat. Emléktúránk során több katonasírt fogunk érinteni, ahol kérjük, hogy mindenki lehetőségeihez mérten fedett kupakkal ellátott mécsessel, pár szál virággal rója le kegyeletét az elesett hősök emléke előtt. Sokan kérdezik tőlünk, hogy milyen időintervallum alatt tudjuk teljesíteni ezt, és miért tart ez ilyen sokáig. Nos, a mi szervezésünk az nem teljesítménytúra, és ezt minden évben elmondjuk. Éppen ezért 20 óra alatt fogjuk teljesíteni az 50 kilométert, míg a 12,5 km megtételéhez is 5 órára lesz szükségünk. Az emléktúra során tilos az alkoholfogyasztás, és a katonákhoz méltó, kitörésben részt vett katonákhoz méltó magatartás mindenkitől elvárjuk. Ezzel a túrával is szeretnénk bebizonyítani, hogy ez egy politikamentes, a katonai teljesítmény, eskü, hűség, becsület, ezek iránti tiszteletből rójuk le ezt az emléktúrát. Szeretnénk, hogyha minél többen csatlakoznátok, ha egyetértetek ezzel az emléktúrával, a budai kitöréssel, amely kimondottan Zrínyi Miklós 1566-os, vagy Szondi György Drégelyvár védőjének és maroknyi csapatának 1552-es helytállásával összehasonlítható. Ők is be voltak kerítve, és a megadás helyett a kitörést választották. Még egyszer mondom, katonai teljesítményük előtt szeretnénk tisztelegni, politikától mentesen. Reggel 10 órakor lesz gyülekező a Persidek-Kuti templom utcában, és itt körülbelül fél órát fogunk várni egymásra, bevárjuk egymást, nem zavarjuk meg a nagyon fontos, nem zavarjuk meg a misét, ami ekkor tartani fog a templomban, úgyhogy egy aránylag csendes kis megemlékezést tartunk ott a templom falánál, és onnan indulunk a Kálvária hegyre. A Kálvária itt van, Szarvas középen, és akkor Tökhegy van itt, és utána jön a Csúcshegy. Az idei újdonság a Csúcshegyi sír után fog következni, amikor is felkeressük az egykori szarvaskunyhó romjait. Egykoron itt állt a szarvaskunyhó, ahol szintén volt egy harci cselekmény, amelynek a részletei a túra során lesznek ismertetve. A szarvaskunyhó romjaitól tovább haladunk a már megszokott útvonalon, a Homokhegyre, majd a Nyéki-hegy következik, a kettő között pedig a szokásos futóárkos, bunkeres részeket fogjuk érinteni. A Nyéki-hegyről lefele jövet, amikor a Hűvösvölgyhöz érünk, akkor a sarki lángosos még nyitva lesz a terveink szerint, legalábbis odaszólunk nekik, hogy tartsanak nyitva, és itt aki a leggyorsabban leér, annak lesz ideje egy kis élelmet magához vennie, de túl sokáig nem szeretnénk időzni, mert hogy szorít minket az idő egy bizonyos szintig, és így aztán a Hűvösvölgyi sír lenne a következő, a sínek fölött, majd a Széher úti 4 katona sírja lesz a kis túrának a végső állomása. Itt a BKV járatokkal mindenki elmehet haza, megkapja az emléklapját, ami szintén egy újdonság lesz idén azoknak, akik még a nagy túrán esetleg nem voltak, ahhoz nagyon hasonló lesz, illetve a zsoltkönyvekbe pecsételünk, igazoljuk a teljesítéseket, és akinek esetleg még nincs zsoltkönyve, annak korlátozott számban tudunk átadni ezekből. Csak az vágjon bele az 50 kilométeres második távba, aki mind öltözékben, mind fizikálisan, mind szellemileg rákészült erre a túrára, mert ez a túra, ez nagyon-nagyon kemény erőpróba. Innen a Szépjuhászné felé veszi kezdetét igazából a túrának a nagyobb és nehezebb része. Egy rövid távot megteszünk, amíg odaérünk, ez kb. 2 kilométernyi lesz, és ott egy kicsit majd összerendezzük a sorainkat, és egy kicsit katonásabb fegyelem mellett fogunk tovább haladni a nagy túra teljes szakaszán. Először a Budakeszi Vadaspark után lévő katonasírt érintjük, aztán a Nagykopasz felé eső 3-as katonasírt fogjuk érinteni. Onnan meg sem állunk Perbárig,
Perbáról pedig egy kisebb kitérővel Tök, a töki temető előtt lévő kopjafánál, ahol szintén egy érdekes történetet fogunk majd megosztani önökkel, illetve a töki szőlősnél, ahol Árvai Zoltánnak a sírja és Bajtársának a sírja található, szintén meg fogunk emlékezni. Innen már csak a Mányi kitörés emlékmű van hátra. Az Y elágazásnál, ahol lehet menni Szomor felé vagy Mány felé, értelemszerűen Mány felé fogunk menni, és itt Alsóörs pusztánál, itt van a patak, Alsóörs puszta, itt lesz a Mányi kitörés emlékmű. Eléggé komoly és nagyon nehéz túrának nézünk elébe, ezért a túrát mindvégig kíséri egy mikrobusz. Ha valaki sérülést szenvedne, vagy a teljesítő képességének a határát súrolja, akkor ez a mikrobusz visszaviszi a túrázókat a Széll-Kálmán térre, vagy esetlegesen a kiinduló pontra, attól függ, hogy hol hagyta hátra autóját, vagy BKV-jal érkezette. Fontos megemlíteni azt is, hogy egy 20 órás teljesítés idő alatt tesszük meg ezt az 50 kilométert, és azt gondoljuk, hogy egy ilyen 20 óra alatt egy főtételt azért az embernek illik magához vennie, ezért a túra második felében lesz egy alkalmas helyem, egy tányérbográsgulyás, amelyre mindenki a vendégünk természetesen. A Mányi célban kiosztjuk a kitűzőket, amelyet csak azok kapnak meg, akik a kis túra elejétől a nagy túra végéig velünk tartottak. Lesz zsíros kenyér és forró tea osztás is. És innen fog indulni majd a különbuszunk, a létszámtól függően lesz különbuszunk, és ezek innen indulnak majd vissza a kiindulópontra és a Széll-Kálmán térre. Ezeket természetesen túrázóink ingyenesen vehetik igénybe. A 2017-es budai kitörés emléktúrán nincs nevezési díj, és regisztrálni sem szükséges. Itt szeretnénk köszönetet mondani a baráti hírportáloknak, akik segítik missziónkat, és felületet biztosítanak grafikáinknak, videóinknak. Itt szeretnénk köszönetet mondani a Barikád heti lapnak, ahol egyoldalas hirdetésünk fog futni ezekben a januári hetekben, és valószínűleg még egy rövid interjút is közölnek velünk. Köszönjük mindenkinek a segítségét és támogatását. Dicsőség a hősöknek! Szeretettel várunk mindenkit erre a túrára. Amikor majd nézik ezt a videót, hogy ezek hülyék, azt se tudják, hova akarnak minket elvezetni. És itt van az a Szent Rendszer kápolna falmaradványai, ami mondom már csak térdig érnek, és itt fogunk ezen a sárga jelzésen kiírni. Bejövünk Perbára, ott a templom, ott lesz az emlékmű, ha megemlékszünk.